Szóval kedves közönségünk, hölgyeim és uraim, akkor akikkel még ma nem találkoztunk, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntjük őket. Itt Tamásiban egy kétnapos rendezvény első napján, és annak is a második félidejében járunk. Éjszakai hangulatban leszünk, főleg a fények tekintetében, mert az természetesen még látványosabb lesz majd. És hát holnap is mindenkit visszavárunk. Ja, amit nem mondtam még sokszor, hogy bizony itt a vendéglátásról is gondoskodnak róluk. A nagy sátor mögött két kis sátor, egy kék és egy piros, a piros a Deja Vu rendezvényterem, ahol étel, ital, hangulatfokozó eszközök várnak bennünket. Míg a kék sátorban, két Kamilla jó voltából pedig amerikai minifánk. Jaj, az így a kamionokhoz milyen jól megy, no meg egy kis vattacukor természetesen megpörgetve, úgyhogy hajrá!